kurzus, tehát a zeneipari hivatalnak a kurzusa tartalmát, ha elolvassa az ember, akkor azt látja, hogy lényegében ez a könnyű zenére kihegyezett dolog. Tehát a könnyű zenei életnek az eseményeivel, annak a szereplőivel foglalkozik, sorra véve mindenkit, aki szóba jön. Itt érdemes azért a könnyű zene, meg a klasszikus zene, vagy könnyű zene, komoly zene distinkcióról is egy pár gondolatot ejteni. Klasszikus zene, szó összetételt én jobban szeretem, mint a komoly zenét, mert hiszen nem komoly hangulatában a klasszikus zenének egy jelentős része sem. Másfelől ugye a klasszikus szóval az a baj, hogy többféle értelemben használjuk. Van egyfajta olyan értelme, hogy klasszikus az, ami értéket hordoz. Másfelől konkrétan a zenetörténetben is egy zenetörténeti korszakot illetünk ezzel a kifejezéssel, még pedig Haydn, Mozart, meg egy kicsit Beethoven, tehát azt a fajta bécsi klasszicizmust értjük. Másfelől van törvényi definíció is a klasszikus zenével kapcsolatban, pontosabban valami ilyesmi. Van Magyarországon egy törvény, az előadó művészeti törvény, a 2008. évi 99-es törvény, amely megmondja, hogy ki a klasszikus szerző és ki a kortárs szerző. Ez a distinkciónak a célja. Klasszikus szerző az, aki 15 évnél régebben halt meg. Kortárs szerző az, aki vagy él, vagy az utóbbi 15 évben halt meg. Ugye szoktunk ezzel foglalkozni, hogy mi a kortárs zene, meg mi a nem kortárs. Nyilvánvaló, hogy mondjuk 14 éve meghalt egy szerző 100 éves korában. 20 évesen kezdett komponálni, az azt jelenti, hogy az a darab, amit mondjuk Opus 1-et megjelölt, az 94 éve született. És definíció szerint, tehát törvény, jogszabály szerint az kortárs zene. De hogyha 16 éve elmúlt egy 20 éves szerző, aki már 18 évesen komponál, akkor az ő 18 éve született darabjai nem számítanak kortárs zenének, a 70 éve korábbi darab pedig igen, több mint 70 éve. Tehát a klasszikusról is vannak azért problémák. Minden esetre érdemes elgondolkozni, hogy valami, amit komoly zenének, klasszikus zenének, értékes zenének, zeneművészetnek gondolunk, az, hogy miben tér el a könnyű zenétől. Ráadásul, ugye itt egy gitáros közösségnek beszélek, vagy legalábbis a hangszerhez kapcsolódó embereknek. A gitár jellegzetesen az a hangszer, ahol bizonyos átmenetek vannak. És hogy egy példát mondjak, én azt hiszem életemben összesen egy gitárossal találkoztam, akinek a modellje, aki miatt gitárt ragadott a kezébe, az most nem szó szerint értem, mondjuk Andrés Segovia volt, és nem valaki könnyű zenész. Tehát akiből igazán komoly zenész válik a gitárosok körében, azoknak is a gyökerei visszanyúlnak nagyon gyakran a tábor tűz mellett gitárveregetéshez. Bevallom, én is, mint zenész, mint csellista voltam, gimnáziumi osztálytársam nyomására, tehát hogy tudjunk valamit énekelni. Ha összejövünk, neked nem állhatsz semmiben megtanulni gitározni. Igen, tehát én is ragadtam egy gitárt a kezembe, sőt, ragadok is időnként, karmesterként olyan darabokban, olyan operákban, amelyben gitárszólam van, és ez nem sok, azokban az operákban dirigálás közben játszom, ilyen például a Sevillai Borbé, amiben azt a szerenádot talán többen ismerik, tehát ilyesmiket el tudok játszani, keserves kínok árán, mert hát ugye ez nem úgy van, az első percnek a végén élő ujjakkal eldobnám a hangszert legszívesebben. Tehát valahol ennek a hangszernek a mai gyakorlatában összekapcsolódik valamelyest a könnyű zene és a komoly zene is. Hozzáteszem, hogy amikor én végeztem a Zeneakadémián,
akkor a Zeneakadémián nem volt gitárszak. Aztán még talán van, aki tudja a jelenlevők közül, hogy mióta lehet gitárból doktori iskolába jelentkezni, mióta van gitár szakon doktori iskola, de hát még sokkal később keletkezett. De itt egyébként megjegyzem, karmesterségből nincsen doktori iskola, tehát úgy látszik, az se egy nagyon komoly dolog. Visszanyúlva oda, hogy könnyű zene, komoly zene. Ha úgy, tényleg úgy most nem viccelő, hanem komolyan akarok a kérdésre ránézni, akkor azt mondom, hogy a klasszikus zene az mindenképpen az, amit iskolaszerű képzésben és kottából tanulunk. Ismert szerzők és elismert szerzők darabjain keresztül. És a könnyű zenének, meg persze a népzenének is az elsajátítási módja az nem ez. És hogyha nézzük nagy gitárosokat, akkor Andrés Segovia Zeneakadémián tanult, Paco de Lucía pedig nem. Tehát ez egyfajta jó megközelítés. A másik megközelítés egy kicsit degradáló, és azért ezzel vigyázni kell, mert a könnyű zene értékeit sem szabad eltagadni. Az, hogy a könnyű zene kétségkívül egyszerűbb modellekből építkezik, egyszerűbb paneleket használ, ezzel megint csak nem mondom, hogy értéktelen. Tehát ha megnézzük egy Schubert dalt, akkor ha strófikus is, akkor is azért ez átkomponált abban a formában, hogy a kíséret többnyire változik, és így tovább. Egy divatos, nem tudom, hogy kezd most mondani, slágert, vagy ilyesmit, tehát könnyű zenei dolgot, ami a slágerlistákra felkerül, ott pedig azért meglehetősen az jellemző, hogy verzék, és akkor egy refrén, ami legyen kellően fülbemászó. Ugyanígy a gitárra nézve elmondhatjuk, hogy ahol valamiféle kotta gitárjelzéssel van leírva, az inkább a könnyű zene kategóriába tartozik, ahol akkordjelzések vannak. Amiről én beszélek, az a klasszikus zene, mert hogy azzal foglalkozom, és ezzel kapcsolatban teszem fel akkor azt a kérdést magamnak, vagy programként arra, amiről beszélek, hogy az áru, pénz, ezeket a szavakat szabad-e használni egyáltalán ezzel kapcsolatban, vagy azt kell mondani, hogy a magas kultúra, művészet, az nem áru. Nézzük meg, hogy kik is ennek a fajta zenei életnek a szereplői, most a komoly zenei életnek. Kezdjük önmagunkkal, mi vagyunk az előadók, a legfontosabb szereplők, de valahol mögöttünk ott vannak a szerzők. Ott vannak a koncertrendezők, azok, akik termek fölött diszponálnak, tehát helyszínekhez hozzáférő emberek, ügynökök, kotta kiadók, lemezkiadók. A lemezkiadók mellé most inkább azt kell hozzátenni, változik a világ, hogy tartalomhoz hozzáférést biztosítók, hiszen a fogyasztásnak egyre kevésbé tárgya a CD, egyre kevésbé tárgya valamilyen tárgy, egyre inkább a letöltés. Aztán, hogy ez mennyire áru, azt egyre inkább érezni fogjuk, tehát teljesen nyilvánvaló az, hogy a letöltések, az ingyenes letöltések aggályosak abból a szempontból, hogy valakik azt előállították, valakik dolgoztak benne, valaki eljátszotta, valaki megkomponálta, valaki rögzítette, valaki azt eljuttatja az internetre, munkát végzett, ezért a munkáját valamilyen ellenszolgáltatásban kellene, hogy részesüljön, nem csak abban az ellenszolgáltatásban, amiben most részesülnek az ingyenes letöltések révén ezek a szereplők, vagy közülük. Nem hiszem, hogy a szerzők nem is nagyon az előadók, hanem azok, akik föltették, az ehhez kapcsolódó reklámoknak a bevétele. Tehát én azt hiszem, hogy most ez az egyetlen jövedelem, ami ehhez kapcsolódik, és ez valahol nem igazságos. Ez valahol nem igazságos. Én úgy gondolom, hogy a jövő útja az, hogy a letöltésekhez való hozzáférés
ez is valamilyen vásárlási aktusnak kell egyre inkább kapcsolódni. Tehát lemezkiadók mellé azt mondom, hogy tartalomszolgáltatók, média, ilyesmi szereplők. Nyilván a stúdiók itt a folyamatban már megjelentek, tehát valakinek rögzíteni is kell azokat az anyagokat, valakinek, el kell juttatnia az internetre a dolgokat. Nyilván reklám és média szakemberek kapcsolódnak ehhez a világhoz. És nagyon fontos, már említettem ott kint a hangszergyártók és tartozékgyártók, ezek eladói, hangszerjavítók, tehát nagyon sokféle szereplő van, és még egy nagyon fontos réteg, zenetanárok. Ők is a zenei élet szereplői, és mi is valamilyen módon mindannyian kapcsolódunk a zenepedagógiához is. Itt megjegyzem azt, hogy a gitárosok jó helyzetben vannak, tehát az, hogy egy cselló tanárnak felkopik az álla, az most nem ritkaság, nyilván túlzással mondom, de jelenleg a Bartók Béla Művészeti Karnak egyetlen Gordonka szakos hallgatója van, az is távol van Erasmusszal. Nagybőgő szakos hallgató szintén nincsen. Viszont nem találkoztam még olyan magyarul beszélő gitár szakos hallgatóval, aki már ne tanítana valahol. Sőt, azt is elárulom, én is tanítottam gitárt életemben, akkor, amikor én ennek az egyetemnek a természettudományi karán matematika szakos hallgató voltam, mint ahogy, amikor zeneakadémista voltam, akkor matematikából egyetemi előkészítést vállaltam, persze nem úgy adtam fel a hirdetést, hogy zeneakadémista matematikából egyetemi előkészítést vállal. Minden esetre szóval a gitáros meg fog élni a tanításból, mert vannak növendékek, akik ha nem is villalobozra akarnak gyúrni, de a gitározást egy érdekes és csábító dolognak tartják.